Sziasztok! Mai videómban egy hamis keverést szeretnék megmutatni, ami a következőképpen néz ki. Így. Ó, ez egy kicsit ronda volt még egyszer, tehát így, és így. Ugye mi van legfelül? A Káró 9 és a szívőt. Beszélünk egy kicsit arról, ez miért is hamis keverés, ugye, mert nem változik a lapok sorrendje. Tehát, hogyha így ezt így jól tudjátok megcsinálni, akkor marad a szívőt és a Káró 9, gondolom, igen. Jó, tehát ez hogy is kell megcsinálni. Így fogjátok a kártyát, ugye, kettőt együtt, ez ilyen átlagos, egykezes elemeléses fölállás, de most nem emelem el. Tehát akkor remélem ezt mindenki tudja. És akkor ezt így leveszitek, átpörgetitek, és így fogjátok. Ami közben ezzel egy teljesen sima egykezes emelést így majdnem végrehajtotok. Tehát ez így megáll, mikor már tennéd rá az alját a tetejére, megállsz. Visszateszed a legtetejét, amin itt a Káró 9, ugye? És a legalját, ami pedig itt a szívőt, ezt így ledobod róla. Tehát itt van a legteteje, Káró 9, és itt van a legalja, ezt meg így visszaforgatod rá. Tehát még egyszer leveszed, így, mikor már rátennéd, ezt így visszateszed, így és így. Köszönöm szépen, hogy megnézted a videómat, szia, remélem tudtam segíteni.